Sziasztok! Hoztam ma nektek pár kisebb esztergálos feladatot. Önmagukban elég rövid videók lettek volna, így egyben mutatok be többet. Rögtön az első izgalmasabb feladat, ahol közdarabot kellett készítenem a megadott rajz alapján. A kitétel csak annyi volt, hogy acél legyen, a végén a keresztfurat pedig nem itt fog majd elkészülni. Először csúcsfészek furat készül, amiben a forgócsúcs kerül majd. Ezzel a megtámasztással megy majd a nagyolás. Közben a 7 mm-es furat is elkészül. A rajzon nem került fel a Csigafúró hegyéből adódó kúpa furat fenekére, de szóbeli egyeztetés alapján nem kell lapos furatfeneket kialakítani, ami bonyolítaná a helyzetet. A furat letörését 90 fokos letörőfúróval valósítom meg, és jöhet vissza a forgócsúcs. Amint a legnagyobb átmérőt elérem, beszúrókéssel alakítom ki a fejrésznél a vállat. Hosszban már végleges a méret, de mélységben még nem. További nagyolás történik, körülbelül fél milliméterre közelítem meg a szár végleges méretét. Majd lapkát cserélek a beszúrókésben, a korábbi négyszögletes helyett ívesre váltok. Ezáltal a szár és a fej találkozásánál kialakul majd a kért rádiusz. Ezt a lapkát fogom használni majd a maradék pár tized milliméter anyag lemunkálására is.
Végül egy beszúrással meghatározom a végleges hosszot. Kézzel elkészítem a letörést is. A munkadarabot nem szúrom le késsel teljesen, mert ebből már volt korábban gond, hogy beszorult a lapka és törött tartóstól. Inkább lefűrészelem és reszelem a maradék kis csonkot. Viszont az remélem megfigyelhető volt, hogy a teljes alkatrész egybefogásból megvalósult, így a furatközpontosság és a munkadarab futáspontossága is javult, miközben nem kellett újra befogással bajlódni. A következő feladat hegesztett szerkezetbe M20-as menet készítése. Mivel ezt kézből már nehéz kivitelezni, a síktárcsával megoldás lehet az eszterga. Az első jelenetekben megy a variálás, hogyan lehetne megfogni. A furatokon keresztül a forgócsúcs központosít és támaszt, de a síktárcsa pofájból mindig csak 2 tudja fogni. Ez lehet azért is, mert ez egy E320-nak a síktárcsája, nem az E400-asé, mint az eszterga, a külsejéből pedig látható, hogy nem volt túl sokat használva, mielőtt megszereztem. Végül annál maradtam, hogy 2 pufa fogja és 2 csavart teszek át rajta, ahova amúgy is csavar kerül. Ha ki is lazulna a munkadarab, a csavarok miatt kirepülni nem tud, meg egyébként is menetvágás alatt elég alacsony fordulaton fogunk dolgozni. Amint a befogás adott, a menetkéssel a fulatot magátmérőre szabályozom, és indulhat a menetvágás pepecselős folyamata oda-vissza járatásokkal és kontrás fékezésekkel. Amikor már közel vagyok a névleges mérethez, bepróbálom a menetes szárat, de amíg nem megy végig, nincs kész a menet. Végül a pontos méret beállításához egy M20-as gépi menetfúrót használok, ez munkája véglegesre a menetet ér számomra.
Így a menetes szál már szépen betekerhető, túloldalról majd hegesztés fogja a menetes szálat a helyén rögzíteni, míg a menetek viselik a teher nagy részét és nem egy pici sarokvarrat. Az utolsó rövidebb feladat egy koronás fúró központosítójának a megrövidítése. A központosító lényegében egy gázrugó a végén menettel és csúccsal, mely segíti a koronás fúró pontos helyen való megkezdését, majd ezt egyébként el kell fúráskor távolítani a koronából. Az átalakítás oka, hogy a koronás fúró és a központosító nem egy gyártó terméke, összeválogatva kb. 30 000 forinttal olcsóbb volt így, de a gázrugó útja nem stimmel a koronához. A szárat rövidebbre vágva, majd kézből egy új M8-as menet vágásával a helyzet orvosolható. Az eszterga itt a központosításban és a menetmetszés elkezdésében nagy segítség. Ahogy kész a menet, visszakerülhet a központosító csúcs. Egy csődarabbal kipróbálva itt látható, hogyan működik ez a gázrugó fúrás közben a koronás fúróban. Ezzel ez a feladat is sikeresen teljesült, úgyhogy a videó végére értünk, én pedig köszönöm szépen a figyelmet.